A kézilabda bajnokság 2019-es 20-as idény negyedik fordulóját játszották Mezőtúron, az MB2-es női délkeleti csoportba tartozó Mezőtúri AFC Szingenta és a Gyomaendrődi NKS-e. A mérkőzést a mezőtúri csapat indította, és meg is szerezték első pontjukat, amelyre a vendég csapat szinte azonnal egy egyenlítéssel válaszolt. Az első percekben a két csapat fejfej mellett haladt, majd nem sokkal később a gyomaiak kerültek fölénybe a hazaiak ellen, és egyre nagyobbra növelték előnyüket. A mezőtúriak próbáltak áttörni a vendégek védfalán, és ez sokszor nem volt hiába való, de a gyomai lányok támadásai nem kímélték a mezőtúriakat, és sikerült az első félidő végére 5 pontos előnyt szerezniük. A második félidőben a mezőtúriak megpróbálták felhozni a lemaradásukat, és a meccs további része nagyon izgalmasan zajlott. Rengeteg pontot szerzett hol az egyik, hol a másik csapat, sajnos a gyomaiak azonban ismét megtartották, illetve növelték előnyüket, és nem hagyták áttörni védelmükön a mezőtúriakat. A mérkőzés végeredménye 6 pontos előnnyel 36-30 lett a Gyomaendrődi NKS-e javára. A helyi csapatnak azonban nincs oka az aggodalomra, hiszen hamarosan újra bizonyíthatnak, ugyanis október 19-én idegenbe mennek a csorvási SK ellen.